akkor kedves hölgyek, uram, folytassuk, és érdekes problémák vetődnek föl. Valaki megpróbálta a vektorszerkesztést, és most a suliban majd csinálunk vektorszerkesztést, hogy taszítják egymást az időforrások, mert ez egy nagyon lényeges elem az egész tudománynak. Ha ez nincs meg, akkor nem tud megérteni a világot. Tehát eleve, amit elsőnek meg kell fejteni, az maga az időforrás, annak a működése. Amikor az megvan, akkor az időforrásnak a kiáradását, mit hordozhat, hogy működhet, ezeket mind érteni kell. Milyen időrétegeket kell, csak időből álló, nincs téridő, még nincs távolság. Tehát ott még nincs tér, csak idő. És a lényeg az, hogy amikor az megvan, akkor keletkezik a vízelem a kiáradásokkal, és akkor ha ezt gyorsabban mozgatod a saját terjedésénél, akkor az a tűzelem, ha körbe-körbe mozgatod egy bizonyos algoritmus szerint, az a levegőelem. Tehát semmi köze nincsen ahhoz, amit mindenki belemagyaráz, se a materialisták nem találták el, se az ezoterikusok. Mindenki mellé beszél. Semmi köze nincs. Tehát nem ez a víz a vízelem. Nem, mindenki ilyen, ő már érti, hát dehogy érte, francokat érte, nem érte. Tehát, amikor viszont ezt megérted, akkor megérted a világot. Tehát akkor már van egy indulásból ugye a levegőelem, már megvan az a téridő, amiben már keletkezhet ez a világ. A téridő nélkül, anélkül a téridő nélkül ilyen világ soha nem fog keletkezni. Azért nem, mert az a rajzpapír. Tehát az a közeg, amiben a mozgások is definiálhatók, nagyon bonyolult mozgások vannak benne, de már leírhatók, és minden evidensé válik. Tehát, hogy miért kering egy elektron évmilliárdokon át, azért kering, mert a téridő is dinamikus. És magát az idő dinamikáját kell az egészbe belerakni alapból. Tehát nem az van, hogy először van a tér, aztán lesz benne egy idő, hanem először van az idő, és aztán az kelt egy furcsa teret, semmi köze ez a koordinátorrendszerhez. Ez teljesen jó, mondjuk az autókedve, nagyon jó ez a téridő, amit kitalál, vagy tér, amit kitalálnak, de egyébként nem jó az egész, úgy, ahogy van, nem jó. Ki kell ebből menni? Tehát visszamegyünk először a vektor szerkesztésekhez. Hogy lehet világ ebből? Lögdösni kezdik egymást a vízelemeknek a forrásai. Ha a felületük lépne kölcsönhatásba, ugye a hullámfelületük, a legelső hullámfelületük összeköz és eltolná egymást, mondjuk ilyet is el lehet képzelni, akkor csak egy ilyen egy-egy felfúvódó hab lenne az egészből, de semmi más nem lenne belőle. A forrásokat össze lehetne ütköztetni, de nem lehet. Számítógépen modelleztem, mindig elkanyarodik már előbb sokkal a forrása, hogy a két vízelemet szembe hajt, vagy két tűzelemet szembe lökök egymással, akkor is ezek így kitérnek egymás elől, mert a hullámtereik olyanok. Tudnék, a vízelem kifele taszít sugárirányba, a tüzelemben is benne van a vízelem. Gyerekek, a Platón mondta, mikor volt az már 2500 éve? Gyerekek, hogy ez a víz, nem az a víz, ez a tűz, hideg tűz, ilyeneket mondtak, így próbálták elmagyarázni, hogy ez nem az, amit te gondolsz, nem a lángocska, meg a izécske, nem, de ő csak bakacsonyak, az pedig hozzá, ilyenek a vallások. Ezt hívják hitnek. Ő már érti, és neki olyan kell, amit ért, aztán készül. És te nem vitatkozz vele, ő már érti. De biztos nem jól mondod. És akármit csinálsz vele, ő nem fog megváltozni, mert ő belekapaszkodott ebben. Hogy vigye, aztán hagyd szaladjon, mint a csirka a takonnyal, hát szaladjál. Tehát itt is az van, hogy a vízelem sugárirányba tolja. Tehát van egy álló vízelem, eléri a másik, az öregebbnek a hulláma eléri, akkor az sugárirányba elkezdi tolni maga előtt fénysebességgel. Hát fény sincs még, kicsit rosszabb a fénysebesség, múlterjedési sebességgel. Ez az emanációs sebesség, E-tével jelöltem, E-kistével jelöltem, az nagy E-kisté, mert ez az idő kiáradása. Ez dinamikus a világegyetemben, ezért ezt érdemes megérteni. Mert ez az, ami a világ minden dinamizmusát kelti és működteti, hát azért ezt azért fontos tudni. És a téridő az már egy sokkal bonyolultabb valami, most még nem tartunk ott. Tehát eltolja az egyik forrás a másikat, és akkor igazából keletkeznek ilyen aszimmetrikus hullámrendszerek, mert ugye
ha múlteredési sebességgel terjed egy ilyen, és még ráadásul a múlteredési sebességgel meg is löki, akkor egy ilyen aszimmetrikus lesz. Olyan aszimmetrikus, ezt látjátok a Mátyás templomban, a női sarokban. Ott van az ábra, így néz ki, amikor tolja egymást. Szép irányba tolja a két vízforrás egymást. Úgy is lehet, hogy előbb az egyik tolja a másikat, aztán majd amikor odaér a másikhoz az egyiknek a hulláma, akkor az is elkezdi tolni. De a lényeg az, a végeredmény ilyen lesz. Tehát sugárirányba tolják egymást. Ezek már nagy sebességgel mozognak. Azért mondom a fénysebességet, mert az úgy már közismer. Mert a múlterjedési sebesség, vagyis hogy maga a fénysebesség is majd ebből fog eredni. Nem fordítva. És akkor ezek tologatják egymást, és hogyha nem kettő tolja szét egymást, hanem három, akkor három darab olyan tüzelem keletkezik, ami már mind a három 1.73-mal megy körülbelül, és ez azt jelenti, hogy 120 fokban három darab tüzelem keletkezik, és ezek a tüzelemek már negatív idők. A negatív idő nélkül nem jön létre a teremtés, tehát erre borzasztó nagy szükség van. Ezek a teremtők. Hogy mióta van ez, mióta vannak a teremtők álló helyzetbe, rohanó helyzetbe, nem tudjuk, végtelen idők óta. A földön kívüliek azt mondják, hogy az idő feneketlen kutya. Ezt mondják rám. És tényleg feneketlen. Tehát ez nincs határ, ez végtelen, végtelen, tényleg végtelen. Ő mindig is volt, mindig is lesz ez a teremtő, mert ő originálisan van. Az összes többi az másolatilag van, tehát virtuálisan van, nincs. Ezek, amik még széttolják egymást, ezek még originálisak. Aztán ugyanígy széttolják egymást, a nem originálisak is, mert a törvény az végig igaz lesz. Tehát amikor rájössz ezekre a törvényekre, ezek az idő törvényei, akkor rájössz ez a idő relativitás elmélet, amit most nektek elmondom. És itt már keletkezik egy fénysebességnél gyorsabban mozgó, vagyis hogy a múlteredési sebességnél gyorsabban mozgó forrás, ami hátra adja egy kúpos időt, azért 1.73-ban megy, az már egy kúpos időt adja hátra, nem ilyen gömbszerűen terjed, hanem egy kúpban ilyen gömbsorozat. Azért mondta a Platón, hogy benne van a tűzben a víz. A tüzelemben belül ott vannak a kiterjedések, mert hogy úgy működik bácsa. És mindig törvényszerű, hogy mint az ábrán, 120 fokban. Végül is mindig törvényszerű, mert ha először csak kettő tolja egymást, akkor nem lesz semmi, de egyszer csak odaérnek egy harmadikhoz mind a ketten, akkor kiegészül 120 fokra, igen. Akkor mindenképpen ez valósul meg, és ha megrajzolod igazából a forrásoknak ebben a pillanatban a helyét, akkor kapsz egy egyenlő oldalú háromszöget. Mi is az Istennek a jele? Egy háromszögben egy szem, ugye? Egy ilyen egyenlő oldalú háromszögben egy szem. A teremtő az egy ilyen hegyesző, egy albetűszerű valami. A Mátyás templom tele van időfizikával. Érdekes, nagyon sokáig a Vánocki előtt tisztelendő úr, az nekem az osztálytársa volt a gimnáziumban. Nagyon jobban vagyunk, most lesz majd érettségi találkozunk megint. Most már minden évben összejövünk, mert úgy hullunk elfele, mint össze legyek, úgyhogy összejövünk még kezet fogni. Tehát az előd volt a Mátyás templomnak a papja. És az a lényeg, hogy az tele van időszerkezett annal, mert mindjárt bejáratánál négy darab tűzelem van kirakva, ilyen albetűszerű jel, a déli kaput megnézed, akkor ilyen albetűszerű jel, amiben egy ilyen kerek jel van. Akkor ott van a déli főkapunál a Szent Lélek, a nagy boldog asszony áll a gyerekkel a kezébe, és a szobron és a feje tetején ott a rózsablak. A rózsablakban 6 darab, 3-as yin-yang jel van, nem 2-es, hanem 3-as. És ez a 3-as yin-yang, az is kijött nekünk. Kijött nekünk az idővisszacsatolásban. Fantasztikus. És ez a dolog, hogy ott van fölrakva a 3-as, az azt jelenti, hogy a 6 párhuzamos univerzum gyereke évtizedek óta a hülyének is kivarrokva, nem igaz, hogy nem volt a várban, nem látta. Ja, hogy látta, de nem tudta, hogy az mi dekoráció. Hát igen, annak, aki nem a mestere, az a hóhéra. És
Az a lényeg, hogy ott van. Hát most éppen megszámoltam a parlamentben, a kupolateremben a 11 vagy 16, ha 16-os azért van, 16-os csillag van a kupola tetejénél. A gyerekek, az micsoda? És a kupolának is 16 szegmense van. Hát a párhuzamos univerzum gyerekek, a 16 párhuzamos univerzum, hát az nem igaz, hogy a parlamentet nem látta egy magyar se, hát az nem igaz, nem jön rá, sose jön rá, ha 6 élete van se. Tehát ott van a déli kapu. A déli kapu, és nézd meg, ott van rajta az az albetűszer, ez a hunok egyese, ami egyest és Istent jelent. Jó, jó ez az meghatározás? Hát persze. Ezek a nagyon rohadt pogány hunok, ugye? Ezek a rohadt szemek pogányok. Igen? Komám, az van kitéve a te pomodra. Hát akkor talán már szedd össze magad egy kicsit. A nagy anyázás helyett inkább kezdj el gondolkodni. Hogy ez őrzi a titkot, az Isten titkát. Ott van kirakva, úgy őrzi, hogy ott ki van rakva, nincs eldugva senki elől. Ja, hogy nem érti, hát az már az ő magánügye. Na most, ott van a 6 darab párhuzamos univerzum, középen van egy 6 szívmú mahat. Az a 6 szívmú virág, az a 6 szívmú lótusz. A nagyon pogány, nagyon aljas, nagyon keleti, nagyon le. Ugye, buddhizmus meg ez, foly. Az közben meg ott van kirakva, ez is a katolikus templomban ott van. Ebbe, mondjuk Mátyás királyt ebbe koromáztak, hát azért ez egy jó kis templom. És ott van a bejáratnál mindjárt a két teremtő fogad téged, középen ők ketten létrehozták a szent lelket, az a 6-os rendszer, és a 6-os rendszerben 6 anyagi univerzum, az a 6 anyagi jel van ott körbe, és középen, ami az egészet fenntartja, mi van ott, egy 6 szívmú virág. Tehát nem virág, hanem a Szentlélek. Úgyhogy ez a 6-os szimmetriájú Szentlélek, ez az oktaéderes Szentlélek. Lehet, hogy itten nem látszik úgy elsőre, de az van ott. Az van ott. És ez a lényeg az egészben, hogy ez ott van. De ha mélyebben belemerülsz a dologba, és igazából csak öt atya van mindig. 6-os szimmetriában, de mindig 5 atya. És ezek akkor is vannak, amikor a hipertér van, visszajönnek egy fenntartási impulzusra, olyankor nem rendes háromdimenziós világot szülnek itt, hanem csak egy egydimenziós világot, de megvan az órajel, mert különben az anyagi részecskék eltűnnének. Tessék, van a csapat. Megvanít az egy hipertér is a 11 évvel. Mit? Hogy? Megvanít az egy hipertér is a 11 évvel. Hogy van? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Az jó. És egy kettő feles a két végén. Azért, já, de miért feles? Mert ez egy folyamat. Jelzi, hogy folyamat. Ez azt jelenti, hogy állandóan a keletkezés állapotában van a Szentlélek, tehát nem az van, hogy kész van és megteremtett az Isten világot, és azt mondja, jó, hát lehet így szárnyalni, mint a sas, de hát azért Aquila non capcat buscas. Tehát a sas nem kapkodó legyek után. Előtte még talán szedjük össze magunkat egy kicsit, és nézzük meg, hogy ott miért van 11, ugye az egy hiperteres téridő. Tehát ott van kirakva, az első részben beszéltünk, hogy a protont úgy írták le, hogy 11 vagy 16 dimenzió, az van ott kitéve, de mikor rakták ki az Isten szerelmére? Hol volt még ez az atomfizika? Hát sehol nem volt. És ez már akkor is ott volt kirakva, csak mindenki bámulja a dekorációk, de talán szedd össze már magad, azt kezdj el gondolkodni, hogy miért van az oda kirakva. És lehet, hogy az egy nagyon fontos dolog, ami ott van előtted, és tehát a fizikus vagy, nem hiszel, te nagyon ateista vagy, és olyan ateista vagy, hogy ma majd szét szakadsz, akkor is az atomjaid mind Istenből vannak, komám. Úgyhogy nagyon tagadhatod, akkor is egy hülye maradsz és kész. Tehát most azt mondod, hogy ez nem víz. Hát jó. Mi? Nem víz. Tehát itt a bőle. Víz. Nem víz. Hát mondogathatsz, ez nem rózsaszín. Tehát ilyeneket lehet mondani, szerint jó van. Lehet, hogy egy színszűrővel nem rózsaszín, persze. Tehát itt van az, hogy az ember makacsul megpróbál hülyeségekbe kapaszkodni, és tiltakozni, és menekülni, és lázadni. Jó, néha felfedeznek dolgokat. Mit találtál te? Mária ablak. Ez a Mária ablak. Jaj, de jó, hogy megtaláltad. Nézd csak oda, mit látsz rajta.
Ez mi? Na, fizikusok. A vízelem. Az a vízelem bizony. A vízelem, és mi folyik belőle kifelé? Víz. Patok vize folyik belőle. Ő a forrás. Tehát ez kellene már is tudni, hogy ez négy folyó árad ki belőle, és akkor az a lényeg, hogy mint hogy van, mint szarvas, mint a amint kívánkozik a szarvas a vízforrásokhoz, úgy kívánkozik lelkem te hozzád Isten. Igen. Na ez van oda alá kérve. De a lényeg, hogy ez egy szimbolika, tessék már észrevenni, ez a négy teremtett univerzum, és a vízelem, amiről az egész elindult. Mi, hogy van ábrázolva a vízelem? Aszimmetrikusan, amiről kezdtem beszélni. Tehát amikor halad a dimenzió forrás halad, akkor egy ilyen torzult teret hoz maga mögött létre. Hát persze, mert a tér, amit kiárasztott az előbb, az már csak terjed, de közben a forrás halad. Tessék, a vízforrásokhoz nagy V-vel van írva. A vízforrások nagy V-vel van írva, mint hogy három nagy karakter van, az elején az a, Isten, mint, a, meg a vízforrásokhoz. Az a teremtő. A, mint kívánkozik a szarvas a vízforrásokhoz. A vízforrás az a V. Igen, az és nagy... az úgynak az úja van nagy betűvel írva. Hát persze, a fiú szavunkban ott van a titok. Tehát a kiáradás az a fiú. Tehát itt az ablaknak a körei, az a kiáradás. A forrás az ott ez a nagy boldog asszony, aki ott középen, egy bárány van egyébként ott a közepén, egy keresztel, egy hosszú keresztel, egy bárány van rajta. Én most nem látom, de viszont tudom, mert láttam én azt. És ugyanez megvan, csak nem erre megy a barlangkápolnában, ugyanez a vízjel megvan. A sziklakápolnában, igen. Ott is megvan a Gellért hegyen, érdemes fölmenni, nem nincs belépődíj, bemehetsz, megnézheted, és hát ha valamit bedobsz a persenybe, akkor nem fognak rád megharagudni, de nem kötelező a Csóringer, vagy nem kell semmit bedobni. Tehát bemész, és az a nagyon érdekes, egy nagyon kedves öreg barátom volt ott a főpap, vagy plébános, aki a Vince atya volt, aki az utolsó Pálos atya volt, és az a nagyon érdekes, hogy a Mátyás templom is egy ilyen jellegű, és ott is az időszerkezet tantörzi. És ugyanilyen a Szegedi Dóm, tele van Szegeden a Szegedi Dóm időszerkezett annal, ki van rakva elé, tehát ha nem látod, az a te dolgod, mert hát ki van rakva, hát mit csinálnak még? Tehát mindig ilyen szájmarágosan el kell mondani, hát gondold végig, hogy mit tudom én, a kúp alakú toronyocska, van rajta egy sáv, ugye az a teremtési sávot kell egymásba rohanni a teremtőknek, alatta van 6 lába a toronynak, ugye? Miért is van 6 lába? 5 vagy 6 helyen. Hát 5, igen, az a hatoszimetria, amiről beszéltünk. Ott van, azért van 6 lába. Tehát a téridő egy hatoszimetria. De mond valamit, ez valami nagy titkot. A Szegedi Dómon két ilyen van. Egy jobb oldalon, meg egy bal oldalon. Fönt, magasan. Miért is van ez? Nem. Na? Ja, már beszéltük róla régebben, hogy amikor egymásba rohannak ezek a két teremtő, itt ez már két tüzelem, ami egymásba rohan, akkor mindegyik így ketté válik, ilyen hiperstring lesz belőle, nem is superstring, és ketté válik, az egyik fele visszakanyarodik, belemegy magába, ott csapdába esik egy időhúrokba, és elkezdi termelni a téridőt, de a másikban ugyanezt történik, csak tükörképesen. Tehát itt megtérvékenyítik egymást az atya, meg az anya. Tehát az atya is szüli a lányait, az anya szüli a fiait, az anya meg, vagy az atya meg szüli a lányait. Szüli. Nem értik, szüli, hát férfi nem szülhet, hát nem, hát mert minden áron görcsösen érteni akarja a kis maga kis csökött tudásával, és nem jön rá, hogy hát gyerekek, itt nem emberről van szó, nem bácsikákról van szó, meg nem nénikékről van szó, meg nem szexualitásról van szó, nagyon jó az is persze, kiváló, de talán azon túl kéne már lépni egy kicsit szellemileg. Tanácsolj, na itt a Szegedi Dóm, és a két tornyos folt van rajta, látod?
Talános kérdés jöhet? Lehet. Csíkok a torony tetején? A teremtési zóna? Nem, hát... Hát ahhoz kell egymásba menni. Jó, gondoltam találós kérdésnek. Ja, hogy nekik találós kérdés, én meg elállítom, de mondtam. De hát elmondtam az előbb. Most mondtam el előtte közvetlenül. Nem figyeltem. Hát, nem volt. Na, jobb találós kérdés talál ki. Miért van a tetején az a kis kőből faragott lángocska? Mind a kettőnek. Az aztán tűzelem. Nem, igen, ez két tűzelem, hát persze. Ez két, a teremtő az két tűzelem. De nem lángocska, nem ilyen tüzecske, meg lángocska, hanem tűzelem. Ez azt jelenti, hogy gyorsabban mozog a fénysebességnél, azért kúp alakú a tornyocska. Hát nagyon jó. És itt van a lényeg, hogy hány ilyen, és hány ilyen izé van ott, ilyen alatta, hány ilyen rubrika van ott alatta, nézd csak meg, ott föl le azon a kis, ott a, ez a felderész alatt hány ilyen kalicka van? 15. Már hol? Hát, itt a rózsablak fölött? Igen. 2, 16, 13. Annyi fodor van a szoknyámban. Biztos 13? Biztos 13. 1, 2, 3, 4, 6, meg 6 az 12, meg 1 az 13. Aha. A rózsablak alatt viszont... De ez egy fénytemplom, vigyázz! Mert a rózsablak megmutatja, hogy ő egy fénytemplom. Igen, mutatja, mert... Fény a fényben. Igen. Ugye? Mert 8 a szimmetria. És 8 darab dimenzió forrás van rajta, ameddig a térforrás volt a másik templomban, amit néztünk. Igen. Mátyás templomban. A Mátyás templomban. És itt is minden ki van rakva eléd, a teremtési szögek, milyen sebességgel megy a fénykvantumban a tüzelem. Tehát minden ki van rakva eléd. Csak ezeket sorba kell okosan, csak végigmész benne, végig szerkeszted a karácsot. Tehát az van oda kirakva. Ez a fantasztikus. És hogy tényleg az őselemekről szól, ott alul van négy ilyen táblácska, Aqua. Ja. Igen, de ezen a képen nem látszik. Ezen a képen nem látszik. Még ilyen kis fehér táblácska van ott alul, végig. A tűzvíz levegőföld, de latinul. Tehát Aqua, Ignis, Terra és Air. Tehát ezek vannak ott. Ez a négy őselem. Tehát, hogy ugyanarról beszél, mint én. Ez a templom. Ugyanazt teszi ki. Bent van egy tűzoltár is, nem tudom, hogy még megvan-e, miután már elmondtam, már lehet, hogy megszüntették, de ott van egy tűzoltár is, és az pedig baloldalt van, a templomban innen nézve baloldalt, belül van egy ilyen albetűszerű, két gyertya van mellette, és egy ilyen teljesen albetűszerű kinézésű valami van ott, az a tűzelem, ugye? Az a teremtő is. Tehát a teremtőhöz is lehet imádkozni ebbe a templomba, mert ez a teremtőnek az oltára. Ki gondolná? Tehát mindenki előtt ott van, ugyanez megvan, megvan az araboknál, megvan a mohamedanizmusban, megvan. Mindenhol megvan. A keleten, mindenhol megvan. Tehát az, amit belemagyaráznak, ilyen uszítás, ilyen egymás ellen uszítás, hogy mindig csak anyázzák egymást, csak verjék szét egymás pofáját, eredetileg minden vallásban benne volt. Persze a düh aztán, mert miután már agyonverték egymást, meg lefejezték egymást, meg kibelezték egymást, természetesen megvannak a bajok. Na itt van a négy tábla, amiről beszélünk. És itt a négy tábla elmondja, hogy igen, ezekről az őselemekről van szó. És ezek az őselemek, ezek nem azok, mint amit eddig belemagyaráztak, hanem térszerkezett talán. Ennél már komolyabb tudást nem kell, hiszen akkor már érteni lehet a világegyetemet, a biológiát, a kémiát, mindent. Tehát azért kell ezt érteni. Rögtön érted, hogy miért működik a változó vegyérték. Ugye? Mert a változó vegyértéket nekem nem tanították. Én kémiát nagyon szerettem, kémia szakkörvezető is voltam sokáig, minden, tehát a gimnáziumban, meg hát nagyon szerettem, sőt kémia-fizika tanár akartam lenni. És aztán úgy leminősítették a bizonyítványomat, két jeggyel az összes jegyet benne, a nagyon szeretett magyar tanárom, hogy
leminősítette, és akkor, hogy ne tudják egyetemre menni. Hát jó. Mindenből levontak kettőt. 5-ös, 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 4-es, 4-esre érettségiztem, 3-as, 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 2-es, 2-es kaptam. 3-as kaptam kémiából, a legjobb kémikusok közé tartoztam a suliba. Na most erre mit mondjak? Hát, jó. Tehát ilyen volt, és ennek ellenére fölvettek volna az ELTE-re, csak nem tudtam. Ilyen a fiatalság, nem tudtam, érted? Ilyen a fiatalság, elaludtam a felvételi. Szóval jó, és így nem lettem. De közben föl voltam véve, csak azt se tudtam, mert hogy volt 30 hely, és összesen csak 6 jelentkező. Már akkor se akart senki fizika, kémia tanár lenni. Most se, nincs le jelentkező. Hát persze, de ki akar ilyen megfélemlítő tantárgyban élni? Mert igazából ilyen az gyerekeket ilyen sanyargató tantárgyat csináltak ezekből, mindenből most már szinte. Mindenből. Már azért utálnak a gyerekek iskolába járnak. Nem. És eredetileg azért csak a Nyilas Misvit olvastatta át, azt azért által mindenki olvasta, tudod, hogy kint az ajtó előtt hallgatta az órát, de ő annyira okos akart lenni. Úgy tanult, mert lehet, hogy nem tudta befizetni a tandíjat, de az ablak alatt hallgatta az órát, mert annyira okos akart lenni. Most meg a gyerekek alig várják, hogy lelépjenek a suliból. Azért van a korláta. Az iskola előtt, hogy akkor kijönnek a gyerekek, nem kijönnek, hanem kiszáguldanak az iskolában. De annyira ki akarnak már menni, hogy így ki az út közepére rengeteg gyereket elgázoltak. Ezért csináltak ott a kapuval szemben mindenhol egy ilyen vaskorlátot. Hogy annak szaladjon neki, aztán majd szétspriccel oldalra. De akkor már hallja az autót, vagy látja, mert egyébként annyira be van gözölve a kimenettel el már, hogy neki van minden autónak, terrautónak. Egy másik univerzum. Igen. Nekik. Igen. És amikor egy gyerekek, hát olyan volt, hogy átszólt nekem az igazgatónő a szomszéd suliból, ahova jártak a fiaim, és akkor oda átszólt nekem, hogy Gyuri, nem tudsz átjönni, mert mindenki beteg állományban van. Már nem tudok az osztályba senkit beküldeni. No, persze átmenjek, és akkor megtartottam az összes órát, az orosz órát is, meg minden. Épp jött befelé, és az orosz órát tartottam. És akkor oroszul szóltam az igazgatónőhöz is. Hát hogyne, persze. De te orosz órát is megtalál? Mondom, miért? Persze. Miért, te milyen szakos vagy? Mondom, erőszakos. Persze, és megtartom az orosz órát. És a gyerekek élvezték még az orosz órát is, képzeld el. Mert néhány kulcsmondatot elmondtam neki, amit el kellene mondani, de ezt nem mondják el. Egyszer volt ilyen tévét szeretem, egy ilyen öreg, nem is volt öreg, fiatal asszony volt, ilyen 40 év körüli volt, és volt neki egy ilyen ágyhoz kötött nyomorék fia. És nagyon aranyos volt a kölyök, egyébként aranyos volt, de ilyen végtelen depresszióban volt már a gyerek. Az anyja itt nap alatt éve hajtotta a pénzt, hát hogy fent tudja tartani a lakást, ki tudja fizetni a lakásrészletet, meg amit ilyen győztes anyos volt. És ilyen nagyon győztes. És a lényeg az, hogy kifizette, szóval minden, ezért csak hát a gyerek depressziós lett, ugye, mert nem foglalkoztak vele, nem is tudta, hogy kell vele foglalkozni, stb. Én egy egészen durva dolgot mondtam a gyereknek, mert ő depressziós, nem tanul, és megbukik, és mit tudom én. Neked igazad van. De aki tanul, az hülye. De aki nem tanul, az hülye is marad, fiam. Ezért már röhögött a gyerek. Jó van, mentünk tovább. De most azért elgondoltad, hogy az anyát holnap elgázolja az autó. Akkor te itt még egy darabig a itt halmozott dolgokból még talán meg tudsz élni. Eladogatod valahogy. Már nem is tudsz kimenni a lakásból. De aztán elfogy minden, aztán bekerülsz egy ilyen intézetbe, azt ott fogsz meggebedni. Na, ahhoz képest milyen lehetőségeid vannak? Most ugye jó kaja van rajtad, meleg van, minden van, ruhád van, mindened van. És igazából egy kazettás magnóval meg tudsz tanulni mindenféle nyelven. Ugye kiveszed a könyvtárból azt a nyelvtant, és megtanulod. És képzeld el, hogy mentem egy év múlva, azt mondja nekem az anyja, hogy mit csinált maga ezzel a gyerekkel? Mondom, én sem, meg mit csináltam vele, beszélgettem vele.
Mert hogy azóta már letette a felsőfokú vizsgát németül, és most angolul tanul. Értitek? Három jó mondat volt. Értitek, hogy mi a lényeg? Három mondat. Csak jókor, jó helyen kell elmondani azt a három mondatot. És igazából ez egy ilyen, ha belegondolsz egy ilyen, a lelke közepében így benyomta a karikásostorra, érted? Mert hogy, és mi van, ha meghal az anyád? Gondoltál erre, fiam? És akkor egy először életében elkezdett a gyerek gondolkodni, hogy ő a francban tényleg mi lesz velem. Elmondtam neki nagyon gyorsan és röviden, hogy hát föléled a tartalékokat, aztán vége mindennek. Mehetsz a lakásból is, mert nem tudod a lakbért fizetni, a villanyszámlát, a gázszámlát, a vételt nem tudod fizetni, nincs miből, és kész, mész az intézetbe, valahol ott fogsz meggebedni. Hát nem nagyon jó helyek általában, akkor még pláne nem voltak nagyon jó helyek, de egy intézet soha nem igazán jó hely. És ez volt a lényeg, hogy a gyerek elkezdett tanulni, mert mondtam neki, hogy a tolmácsfaj jó kereset. Sok pénzt kereshetsz. Még szinkron tolmács is lehetsz, ha már kicsit úgy valahogy mozogni tudsz, akkor szinkron tolmács is lehetsz, mert a kezed mozog, el tudod a guriót lögdösni, és el tudsz menni szinkron tolmácsnak, és azért nagyon fizettek. Hát abban az időben ilyen, hát az általános fizetésnek az 5-10-szeresét keresnék a tolmácsok. Hát jó kerestek. Tehát pláne ilyen nemzetközi helyeken, ahol fordítottak, hát ott nagyon, nagyon jól megfizették. Na és jó megélhetsz belőle, anyád nélkül is. Tessék, Pancsa. Szép és jó, de kell hozzá egy befogadó pillanat. Úgy kell teremteni a pillanatot. A befogadó pillanatot meg kell teremteni. Ugye az volt a befogadó pillanat, hogy akit tanul, az hülye. De aki nem tanul, az hülye is marad. Ez volt a befogadási pillanat. A gyerek elkezdett röhögni, és akkor befogadott. Mert a depressziójából egy pillanatra kilöktem ezzel a hülyeséggel, amit én mondtam neki. Mert igaz, az unokáimat is mindegy ilyen jelenkel szórakoztattam. De ne, azok sem voltak jobbak a dászném, aztán már jó pár unok, már egy foci csapatra való unokam, úgyhogy hát megértem ilyeneket, tirizselkorukat, meg minden hülyeségüket. De ott is az van, hogy nem tanult, mert normális, hát amikor zebegni kezd a stupegli, beizzad a gatyád, de akkor bocsánat, akkor már nem ott jár az eszed. A lányoknak a fiúk van, a fiúknak a lányok a jobb esetben, és kész. És ez normális, 16 évesen mi? Nem ez a normális? Hát az a teljesen normális. Ugye most éppen be vannak a legnagyobb bekényszerítve, 16-17 évesen a legkőkeményebb tanulásban vannak, még 25 éves korukig is be vannak nyomva, sőt, most már 30 éves korukig, mert most már ebben a rendszerben szegény szülőket szivatják még 5-8-10 éven pluszba keresztül. Ugye, mert ilyen olyan rendszer van, hogy hát lehet linkeskedni benne. De akkor mi lenne a helyes? A tudás. De nem úgy kell megszerezni, ahogy átadják. Jobb átadási módszerek kellene. Az mutatja, hogyha mindegyik unokámnak, aki megbukott kémiával, a lányomat is beleértve, az is megbukott kémiából, anya takargatja az egyest, meg aláírja meg. Tehát szélámoskodnak a mamák, de közben nem szólnak, hogy de valahogy kéne a gyereket csinálni. És akkor én mondtam, hogy na jó van, fiam, akkor gyerünk. És két napig kínozni foglak, de két napig egy végtében reggeltől estig. Kibírod? Ki? Mondom, akkor biztos át fogsz menni. És mindegyik átment. Jól, négyesekkel. Úgy, hogy előtte bokás lehet. És úgy kapott négyest, hogy azt mondták, Áronnak is azt mondták, hogy de hogy kapott ez a gyerek egyes? Tehát ez mindent tud, az égvilágon mindent tud kémiából. Hogy bukott ez meg? Hát persze tinédzser volt, és szart a tanulásra. Minden érdekelt a lányok főképpen. Úgyhogy ilyen a világ. Ilyen a világ. Én sem voltam sokkal jobb. Hatodikban én is megbuktam. Fél évkor, de évvégén már nem buktam meg. Aztán az életem hogy jó nehéz volt, mert aztán 8. tüdőben volt probléma, ilyen bronitiszem volt, elég erős, és akkor egy évet vesztettem, aztán meg a magyar tanár miatt vesztettem egy évet, úgyhogy már 20 éves voltam, amire leérettségiztem. Szegény anyám már elment, már mondtam, hogy menjen már, ne várjon tovább. Mert a régi vőlegénye megjelent, megkérte a kezét, mondom, ha-ha, még egy ilyet nem találsz, úgyhogy most menjél,
nem lesz még egy ilyen, és félrez, mert jó dolguk volt, körbevitte Európán minden, jó dolga volt, jó dolga volt. Hát én kétszeres Munkácsi Erdélyes festemész voltam mostanában, hát, úgyhogy úgy hívták, hogy Szabó Vladimir, már meghalt. De egy nagyon tehetséges, tényleg nagyon tehetséges, Düreli szinten rajzolt, nagyon tehetséges volt, tényleg, abszolút. Vagy most, vagy mit tudom, olyan Bosch-szerű képeket is csinált, nagyon jó, nagyon tetszettek a dolgai. Tehát tényleg nagyon tudott. És hát rendes volt. Hát azt az anyám szétzilálta, mint egy normális, ez is normális, a nagyanyám pontosabban. Az anyósa szétzilálta a nagy a történetet, de hát jó van. Úgyhogy az van, hogy elsárkányosodnak a nők, olyan 8-10 év alatt elsárkányosodnak. És attól kezdve már kiállhatatlanok, ki elviselhetetlenek, és mindig mondják a magukét, az igazukat, és minden, teljesen vége mindennek. Tessék, kancsán. Most úgy vissza fogok kérdezni, hogy csak na. Na, nem baj. Mondtam az előbb, hogy annyira nem kérdezek vissza. Most olyan nagyon visszakérdezek. Első felében megkérdeztem, hogy hogy van az, hogy a plazma ív, ami, tehát a szikra, az benne van minden rétegben, de maga az elektron, az nincsen benne mindenben. Erre volt az a válasz, hogy az Isten rohaz, de nem rossz indulatú. Na most igen. Ezt hogy kell érteni, hogy akkor az a... A szünetekben nincs benne, de te aztán nem látod azt a szünetet. Egyszerűen nem látod. Mert akkor a szemed sincs, meg az anyag sincs. Tehát nem bizonyos rétegeket sem látom. Nem látod, ezért mondom. De közben a szikra azt is átukorja. És ezért, amikor a nem térnem idő réteg van, például, akkor akármennyi elektront átrakhatsz A-ból B-be, mert akkor nincs idő. És nincs térsed. A nem térnem időre kell hangolni az átvitelt. Igen. Vagy a igen. És akkor működik. De a párhuzamos univerzumban is. Hát igazából a mozgás még ráadásul a negatív univerzumról is szól, amiről nem beszéltünk tudottan. Direkt kerülgetem, mint a macska forrokását, mert az az ördög univerzuma, tehát nem véletlenül kerülgetem. Mert ha rögtön ráharapnak az idióták is, sátán is, elkezdenek ilyen marhaságokkal hadakozni. Szó nincs erről. Az a világ másik fele. A világ másik fele, és a világ másik fele az itt van, az nem máshol van. Azért nem találják az antianyagot, mert az itt van. Itt van minden mennyiségben, megvan a teljes mennyiségű antianyag, mert az mondja, hogy az biztos megsemmisült, csak néhány részecske maradt, és adoválnak, mert nem tudják, hogy hol van. Ellenütemben van. Igen, de akkor ez az anyag nincs. Akkor a másik anyag van. Azért rakosgattuk az eserábrát régen, ahol ilyen angyal ördög van a részecskében. Az azért van, mert az esernek megmutatta az Isten a tutit. Megmutatta neki, látszik, mindenből látszik. Az energiákat lerajzolta, két energiakvantumot lerajzolta, az anyagrészecskét, a háromdimenziós rendszert, a négydimenziós, lerajzolgatta ezeket szépen. Lerajzolta az idővisszacsatolási működését. Tessék, Pancsa! A szabályozott körülmények között tudok anyagot és antianyagot találkoztatni egymással. Most ez az anyagot és antianyagot, ez ilyen igen. Atomi szinten. Tudom. Akkor azzal energiatermelésre? Végtelen sok energia, persze. Csak közben eltűnik az idő. Eltűnik az idő. De van belőle elég. Van belőle elég, de fogyni kezd. Tehát furcsa anomáliák kezdenek lenni. Aha. Hát lesznek. Akkor ezt nem az ágy mellett kell csinálni. Hát nem az ágy mellett kell csinálni, igen. Szóval volt, amikor csinálták ezeket a kavitációs generátorokat az oroszok, a fél technikus eltűnt, volt olyan. A fele eltűnt a technikusnak egyszerűen. A másik fele meg nem állt meg, tudod, mint amikor a skót csak az egyik combját vágja a disznónak, hát nem öli meg ezért az egészet, ezért sokáig. Tehát ez is olyan volt, hogy a fele technikus eltűnt a lecsóval, és hát persze eldőlt, kész, ennyi volt, meg egy bambi. Úgyhogy eldőlt, nem maradt meg állva, de ott állt a cucc mellett, és olyan időanomália volt mellett, hogy eltűnt. Sőt, éppen most olvastam a Grebennyikovnak a könyvét, mert sok ilyen név katyfaz van a fejemben. A Grebennyikov az egy orosz feltaláló volt, aki egy akadémikus volt, és
csinált egy repülőszerkezetet. Na, a lényeg az, hogy ilyen rovar szárnyakat egymásra drótozott, és rádrótozott egy gemkapcsot is. És időként a gemkapocs nem látszott. Eltűnt. Rá volt drótozva így a rovar szárnyakra. Egy speciális rovar. Olyan üreg rezonátorok voltak a rovar szárnyba, ami teljesen időanomáliát, két hetes időanomáliát is csinált. Két hetes időutazást. És amikor visszatért a kiinduló helyre, nem volt időelcsúszás. Addig az óra nagyon másképp járt, és a mechanikus óra is, mert csak az járt. Az elektromos cuccok nem működnek, nem lehetett kinyúlni, kidobni semmit a rendszerből, mert nagy bajt okozott. Mert ilyen, olyan, mint az antianyag bomba lett volna, amit kidobott, szóval nagyon bolondságokat csinált, de egy csokoládé papírtal kidobott, abból is valami volt. És ha szerencséje volt, akkor még estébe elégett, ha szerencséje volt. És az a lényeg, hogy ő beszélt erről az anomáliáról, amit hát nem lehet megérteni. Tehát ilyen leszedett rovar fedőszárnyakat egymásra rakott, vagy 10 darabot, összedrótozta egymásra vékony drótta, még alá becsavart egy gemkapcsot is, és a gemkapocs hol volt, hol nem volt. Időnként sztoasztikusan eltűnt. Eltűnt. Nézte, és nincs ott. Mikroszkóppal nézte, ott is eltűnt. Tehát ez a bolondság az egészben, hogy olyan idő bolondságokat csinál, amire mi nem vagyunk felkészülve, mert tanulatlan hülyék vagyunk. De majd beletanulunk, hát így kell hozzákezdeni. Parancsoljon. Azért tért vissza, tehát a jelen időbe, amikor visszatért arra a pontra, mert tulajdonképpen azon a ponton hozta létre ezt az időanomáliát, hogy benutazott, és ahhoz képest a ponthoz képest. Volt elcsúszva két hetet is. Csúszott el. Igen, igen. Volt, hogy már volt ott motorral, és már nyár volt, szóval már, hogy mondjam, már tavasz volt, már zöldülni kezdett a fű, és eltűnt a hó, és akkor visszament ezzel a repülőszerkezettel, és megint hó volt. Tehát a múltba elment, múltba tudott vele elmenni, de időgép is volt azért, ez nem kis dolog ezzel foglalkozni, ezzel érdemes foglalkozni, de hát áldozatok nélkül nincs veszteség, szoktuk mondani, hogy lejtettük a tévét a csigalépcsőre, és dang-dang-dang-dang-dang lement az aljáig. Hát jó, összetölt. Hát mindegy, áldozatok nélkül nincs veszteség, kifizetszük a delikvestek, azt vittük a roncsot. Vagy vittünk neki egy másik ugyanolyat. Szóval ilyen is volt, vagy kétszer, hogy kicsúszott a kezünkbe, puf, összetölt. Ilyen van. De a lényeg akkor is az, hogy ezek a kutatások veszélyesek. Tehát a térugrásos kutatások is veszélyesek. De hát az az űrhajózás jövője, nem rakétákat kell fejleszteni komám, az egy seggfejség. Tűzjáték rakétákon akarnak ezek űrhajózni. Hanem azzal nem tudja elhagyni a naprendszert. Tehát azért gondolj bele, hogy már mióta megy a Voyager. Ugye? És kiül az atomreaktorra itt lassan. Már kiül az atomreaktorra itt. Hát olyan régóta megy. Hány éve? 20 éve? Mióta? Nagyon 70-es években. 70-es négyben vagy mikor indították valahol. Hát az jó régen volt, ugye? Én a 70-ben kerültem a számítás technikába. Most voltam az akadémián egy konferencián is, hol az 50 éves konferencia volt a számítás technika Magyarországon 50 éve. Én 52 éve vagyok, mert én IBM-es voltam a szűvnél, tehát ez egy ilyen volt ilyen furcsa 77. anomália. 77 szeptember utóban. 77 szeptember. És az az érdekes, hogy amit utána bocsájtottak föl, az már előbbre jár. Tehát a kettes előbbre van, mint az egyes. Valami ilyen van. És hogy átlépte már a ilyen határt, meg olyan határt, meg minden, nem fogja átlépni. Egy fényévre el tud menni körülbelül. Egy fényévre van egy ilyen hártya, ami nem lehet csak úgy átmenni, tehát ő belemegy ebbe a hártyába, hiába megy őrült nagy sebességgel, így nyúlik előtte, aztán visszadobja a francba. Ott van az Oort felhő. Oort úgy van írva, úgy találsz rá a keresőből, hogy Oort felhő. Ez egy csillagász volt, aki, hogy a naprendszer körül egy fényévre van egy ilyen gömbszerű határ. És akkor van még egy viszintes rész is, mint ahogy Saturnus gyűrűje, és akkor van egy ilyen gömbszerű, a végén átmegy ilyen gömbszerűbe,
És hát senki nem tudja, hogy mi a francia ott meg a kövek megállnak. Tehát sziklák, kövek, kisbolygók, minden van ott a világon megállva, és ott nem tudsz átmenni. Tehát ez a Voyager nem megy át ott se. De nagy űrhajó sem tud átmenni, szóval hiába megy neki, nem tud átmenni. Az egy ilyen időanomália, amin nem tud átmenni, azt a nap kelti még. A nap kelti azt a hártyát. Neki mész olyan, mint a villanypásztor ráz. Tehát így megnyom, ráz, szarvadék, megnyomod, megint ráz. Tehát ilyen, amikor kölyök volt a pincében megfogtam a villanydrótot, piszkosul megrázott. Megint megfogtam. A rohadt anyját, tehát egy ilyen drót nem lehet erősebb nálam, voltam olyan 8 éves, és megint megfogtam, megint megrázott, de erősebb, neki van igaza, kész. Úgyhogy ez a Futó utca 22-ben történt, a 8. kerületben, a pincében. Mert lelógott a drót, és nem volt rajta se szigetelés, se semmi, ott hagyták, mint ebben a szarát. Tehát ez is egy izgalmas, ez a Dort felő, ez hatalmas nagy, ugye egy fényév sugarú gömb, tehát ez nagyon nagy, két fényév átmérőjű. És ez a háromdimenziós rendszerük határa. Ha kimész, hát van, aki ki tud menni, inkább így mondjam, ha kimész kívülre, ott ilyen világos kék fény van, nagyon erős fény. Egy nehéz megszokni, sokáig nem tudod megszokni, még a lelki szemed sem tudja sokáig megszokni. És ilyen olyan égszínkékszerű fény van, mint az égnek a színe, de nagyon erős fény, és minden világít olyan, mint a tejbe becsöpent, vagy mondjuk egy ilyen üvegvízbe becsöpentesz egy csepp tejet, és akkor ilyen opalizálni kezd a benne lévő zsír szemcsék meg egyebek miatt, buborékok miatt, és ez a valami olyan, mert az atomok világítanak. Most ott egy légüres tér van, de a légüres világűrben is itt-ott azért vannak atomok, és nagy távolságukra ez egy ilyen fényt ad. Tehát ott az atomok világítanak, ott a 4D, ott már 4D van kívülről. Oda nem igen tudsz kimenni, aki ki is mész, nem találsz többet vissza, ott fogsz koborolni az idők végezetéig. Nem találsz vissza, nem találsz meg a bejáratot, vagy nem tudsz bemenni. Azt se tudod, hogy hol bejárt. Pillanatok alatt elveszted. Mint a gyerek a 8-sávos úton. Tehát az óvodás a 8-sávos úton, körülbelül az lesz. Tehát ahhoz már kell egy bizonyos tudás, tapasztalat, hogy mit kell ilyenkor csinálni, hogy kell csinálni. Vissza lehet menni. Na, mit raktál fel? Ortfelhőt. Ortfelhőt. Igen, hát ez tény, ez csillagászati tény, nem én kitaláltam. De az ortfelhőig elmentünk többször is, és megnéztük. Nagyon messze van, de elmentünk és megnéztük. És itt az Ortfelhőnél, mondom, ez a hártya van, olyan, tulajdonképpen ilyen fehéres. Az ott már nagyon kevés a napnak a fénye, egy fényévre már nagyon halvány a nap. Tehát már csak egy fényesebb csillag. Visszanézzel, akkor egy jó fényes csillag, de már ezt a hártyát is már csak alig látod, ilyen fehéres színű ez a hártya, ilyen parancsolja. De hogyha ez a hártya egy időanomália, akkor atomi szinten is. Egy időanomália. A kövek sem mennek át rajta, meg a... Arra gondolok, hogy akkor egy neutronnak a határa is egy ilyen rugalmas... Úgy, ahogy tetszik mondani, rugalmas is, és vissza is pattannak róla a fénykvantumok, meg a többi neutronok is, vagy a protonok is. Tehát vissza nem lehet meghatározni a helyét neki. Már csak azért sem, mert állandóan bentről jön kifelé. Ez is. Igen, ez állandóan bentről jön kifelé. Na most egy nagyon pici távolságot jön ő kifelé, ugye mekkora sugara egy protonnak, hát nagyon pici, de onnan 5 rétegbe jön kifelé. 6 réteg az, ami sose lesz 6. Tehát nem jut 5-ről 6-ra a réteg. Tessék, más a sugara, hogyha kintről mérjük, és más a sugara, ha bentről mérjük. Ugyan, bentről nagyon nagynak látod, kintről meg egy pontnak. Ahogy ezt is. És az univerzumot is. Tehát amikor kimész az univerzumból, akkor ott már nincs téridő, ott már csak nagyon speciális módon lehet létezni. Ha van saját térforrásod például, akkor van esélyed, ha nincs, akkor nincs esélyed. És az űrhajókkal is ki lehet menni, de már csak a legfejlettebbek tudnak kimenni az univerzumon kívülre. Ez a bal fenék, igen, ez a
magyarban a bal fené, eltűnünk a bal fenéket. Tehát amikor a űrcsatából úgy menekült ki, már szétlőtték a seggét nagyon, akkor kimenekült oda a bal fenékre, kitatarozta, azt visszament a csatába. Tessék, és akkor a fekete lyukak? Ugyanez. Fekete lyukak is szingularitások, tehát zárt az esemény horizontjuk, igen, a szingularitások. Nagyon nehéz leírni ezt a fekete lyukat is, meg felképzelni is. De az idő szerkezett tomba, ez benne van, hiszen maga az idő is egy szingularitás, ha belegondolsz. Tehát elkezd egy pont nőni, de az egész külső felület az ugyanaz a pont. Mert a képe így nő ki. De az egész felületen van a képe. Tehát ott a kezdőpont, itt végig mindenhol. Tehát igazából egy pont, akárhova mész, az csak egy pont. És közben innen indult ebből a valódi pontszerű helyről. És most már baromira nőtt, és még nagyon-nagyon nőtt, és mégis olyan, hogy egy felület az egész. Ilyen az idő szerkezete is. Ez is izgalmas, tartsak. De ha a fekete lyuk egy szingularitás, akkor miért vonza be a környezetét? Miért tudja elnyelni a környezetet? Mert a tömeghullámai nem állnak meg. A fény meg az anyag onnan nem tud elérni. Az univerzum is behúzza magába. A univerzum is behúzza kívülről magából, ha kívülről valami közelít hozzá, behúzza magába. És beolvasztja magába az anyagát. Tehát onnan már eljönni nem nagyon tudsz, mert olyan baromi nagy tömegvonzás van, és olyan torzulás van, ugye, hogy az van, majd átugrunk, és akkor a fekete lyukba beugrunk, meg kiugrunk. Ugye vannak ilyen fantáziák a csillagászoknál is, meg a, hát az ilyen sci-fi-ben is megjelenik, de hát bocsánatot kérek, hát ott olyan torzító erők vannak, hát a nap nem, kis csillagocska a nap, nem egy nagy csillag, egy kis sárga törpe. Na most ennek ellenére 29G van a felszínén. 29-szer akkora a gravitáció a felszínén, mint itt a Földön. Tehát azért ő nagyjából szoroz meg 30-szor a súlyodat, hogy mekkora a súlyod most, ugye? Ez nem semmi, ugye? Mert mondjuk 100 kiló vagy, akkor már egy tonna, aztán 3 tonna, ugye? Megszoroztad 30-szor. 3 tonnás a súlyod. Na, emeld meg magát komám 3 tonnásan, lépj egyet mondjuk, vagy... Szóval próbáld meg fölállni, hát nem fog menni. 3 tonnát nem tudsz megemelni, az egy elég nehéz autó. Ezt meg kéne emelni, azt mondja, egy nagyon nehéz autó. Igen. És alatta vagy, és így megemelni. Hát igen, hát elvileg elképzelhető, de hát azért nem kis dolog. Tehát a fekete lyuk belülről érdekes, az nagy, és kívülről kicsi. Tessék, Pancsa. Visszatérnek kérdezem, mi történik akkor, amikor két fekete lyuk találkozik? Most éppen erről hadováltak nagyon, meg kaptak Nobel-díjat is mindent. 20 millisekundum alatt összeolvadt a két fekete lyuk. Ugye? Igazolni kellett a Ligót, a Virgót, mit tudom, ezeket a gravitációs távcsöveket. Igazolni kellett, mert hát rengeteg pénzt ráköltöttek, majdnem semmiért, ugye? De hát nagy tapasztalat volt belőle, csak ezt egy kongresszusban egy hülye fizikához, teljesen hülye figura nem érti meg, hát, hogy miért fontos ez nekem. Hát, neki a zavarása fontos, meg amit autó milyen, meg milyen háza van, neki ez a fontos agyilag. Tehát az, hogy a tudás, az neki nem fontos. Tehát nagyon nehéz meggyőzni ezeket az ilyen agyhúgyköveseket, nagyon nehéz meggyőzni, hogy de ez fontos, és neked is fontos, majd meglátod, mint egy óvodás gyereket be kell dumálni. Milyen, így működik. És akkor rengeteg pénzt elköltenek, és akkor néha olyan dolgokra is, amit el sem mondanak a kongresszusban, tudod, vagy minden. Elhitte maga elnök úr, hogy ez a WC-deszka, ez $1000, mint a izében volt az Independence Day-ben. Kalapácsra hívják. Egy kalapács, tök mindegy, ez a WC-deszka. Teljesen mindegy. Hát, hogy elhitte maga, hogy ez ennyibe kerül, mert aláírta. Tehát itt is ugyanarról van szó, hogy nem, az emberek nem tudják. Na, visszatérve a fekete lyukadra, a fekete lyukak tudnak összeütközni egymással, és egymásba is tudnak olvadni, de nem 20 millisekundum alatt, szóval az biztos. Mert a fekete lyukat avval akarták igazolni, hogy nagyon hosszú hullámokat kelt, és speciális egyszerre keletkezett mind a két Ligóban, mert kettő van, egy keleten, egy nyugaton,
és mind a kettőben keletkezett egyszerre egy jel, 20 millisekundumos jel, és ez volt a nagy igazolás. De közben az a nagyon érdekes, hogy közben mesélik, hogy hát nagyon nehéz ezeket a zavarokat leküzdeni, mert látják a mexikai öbölben a hullámzást. Emelgeti? Vagy... Nem. A hullámoknak a gravitációs hullámait, a vízhullámok gravitációs hullámait. A jégkorszak akkor majd tudják használni. Kicsit várni kell, de... Hát kicsit várni kell. De nem az volt a lényeg, hanem az, hogy egy borzasztó érzékeny mérést tudnak csinálni, mert nagyon drága berendezés meg van csinálva, 4 km hosszú vákuumozott cső, őrült nagy tükrök, ilyen tonnás tükrök, meg tonnás ilyen prizmák, meg minden ilyen őrült drága, belógatva, rezgésmentesen megcsinálva, minden nagyon drága. Igen, de a Weber után indultak szabadon, a Weber, érdekes, a Weber jó felé indult el, csak rossz alapelvvel. A Weber ilyen bazi nagy alumínium henger, ilyen asztalnyi nagy alumínium hengerre ráragasztott piezókat, és úgy próbálta gravitációs hullámokat érzékelni, aztán az egyetemen ez nem volt jó, akkor kivitték ilyen mocsárba, ahol nem rohangálnak a vonatok állandóan a közvet közelébe, és akkor működött is valamennyire neki. Ilyen óriát, de nagyon drága volt az is, hát egy ilyen bazi nagy, ilyen 2 köbméternyi nagy alumínium henger gyártottak le, és erre ráragazgatott ilyen érzékelőket, piezóval, az nagyon jó volt. A piezóval nagyon jó közvetlenül magát a rezgéseket rögtön elektromos jellé lehet alakítani. Tehát az a lényeg, hogy ezek a gravitációs távcsövek működnek, én már réges-régen képét tudnám nekik alakítani, rendesen képét tudom alakítani nekik a jeléket, csak nem, hogy mondjam, nem jó fele indultak el. Próbálkoztak az ausztrálok, lebuktak, mert láttam, hogy volt egy 21 méteres légolyuk is. Az a Perth mellett ott Ausztráliában, Nyugat-Ausztráliában van egy ilyen gravitációs távcső, és ez van egy 21 méteres gravitációs távcső, a 21 méteres az miért érdekes, mert a hidrogén 21 cm-nek az egész számú többszöröse, ugye? De ezt azt próbálták, hogy a hidrogén zajt akarták képjelakítani, ez jó ötlet volt. Tehát nem kilométeres hullámokat kerestek, hanem már legalább a 25 cm-es hullámot valamilyen módon, és ezzel már előbbre jutottak volna, hiszen az univerzum jelentős része még hidrogén. Pontosabban neutron, gerjesztett és nem gerjesztett neutron formájában van. Ez a hidrogén. Akkor gerjesztett formában van hidrogén, akkor nincs gerjesztve, akkor neutron. És igazából ebből áll az egész világ, az egész anyagi világ ebből áll. Aztán ezt mindenféle módon ragozták már, száznál több anyagi részecskét, meg ilyen rezonanciát fedeztek föl. Hát, van egy egész nagy arzenál már, de azt bedugult, az atomfizika bedugult már, jó bedugult már, 50-es évek táján körülbelül bedugult. És azóta nem, akkor berakták az aranyketrezbe a lényeget, és a lényeg nélkül meg nem működik már az összörben. Tehát nincsenek a felfedezésre ambicionálva az emberek. Egymást lesik. Hogy fúrják ki a munkahelyéről, meg mit tudom, hogy ilyen projektek vannak, rövid időre, mindig bizonytalan, ugye, mert olyan, mint a kutya vacsorája. Mert lehet, hogy most marha jó dollár, mit tudom én, kapok 10 000 dollár, vagy 50 000 dollár fizetést egy hónapra, hát az marha jó. Igen, na de csak egy fél évig, és utána mehetek alacsonyban, kész. Vagy sehol nem hívnak meg, vagy meghívnak, de ez már bizonytalan. És ez nem, ugye, így nem lehet fejlődni. Tehát, hogy nincs biztonságot, anyagi biztonság, és ugye, ha megnősül, akkor már eleve az anyagi biztonság nélkül egy halál. Ott fog elpusztulni, mert a felesége éjjel nappal lát éve rinyálni fog. Hogy miből veszünk kenyeret, meg elfogyott a kolbász, reggeltől estig ez lesz. Tehát, ha nincs elegendő pénz, meg nem lát valami perspektívát, hogy még 5 év múlva is lesz neki kolbász, meg kenyér, akkor szétsírja a lelkedet. Ilyen. Hát neki az a dolga, hogy ellássa a családot. Ugye neki ez a dolga, ez jó, hogy így van, neki ez a dolga is. Ha nem látja a perspektívát, az időben, akkor nagy bajban vagy vele, mert szétcincálja a lelkedet.
De ezért nagyon nehéz olyan dolgokat kutatni, ami nem rögtön hozza a pénzt. Nagyon, nagyon nehéz. És az alapkutatás az pont ilyen, és én meg már alapkutatást csinálok 30 éve, 35, 40 éve. Hát még akkor úgy kezdtem el, hogy csak a saját szakállamra, és azóta sokat levágtam már a szakállamból, de nem a talpig érne, de haladtam azért benne valameddig, valameddig már. Tehát mert eljutottunk egészen az atomosz, igaz az időforrás, az az atomosz, nem az atom az atomosz, az egy baromság. Nekünk azt tanították, mindenkinek azt mondták, hogy a görögök atomosz, Demokritosz, hát nem. Azt tudom mondani, hogy nem. A Platón sokkal többet tudott, vagy az Euklidész sokkal többet tudott. Az Euklidész leírta precízen az idő szerkezettant, képzeld el, a szerkesztéseket, mindent csinált. De a tahion szerkesztéseket csinált. Senki nem értette, hogy mi a francokat szerkesztett ő ott. Ott van a magyarul megjelent változó, megvan a könyv, meg tudom mutatni, hogy a szerkesztő hozzátette a harmadik könyvéhez, hogy senki nem érte, hogy ezt most miért kezdte csinálni, mert miért ez a harmadik könyv. Persze, mert Alexandriában, Egyiptomban, ott még az idő szerkezettan a papoknál megvolt. Még megvolt a könyvtár. Megvolt a könyvtár, meg megvolt az ész hozzá, nem csak a könyvtár kell. Hiába rakosgatok én 6000-es könyvtárat, soha nem jutok ki egy könyvet se, hanem használok. Leveszem a posztról. Na most ezért kezdek sírni szinte, amikor a feleségem elkezd átrendezni a könyveimet. De anya, nem fogok megtalálni semmi. És nem lehet leállítani. Ő neki eltökélt szándéka, hogy most pedig ő átrendezi pirosat a piros mellé, zöldet a zöld mellé. És kész, vége, ott halok meg. Igen, hát most már abba hagyta, de fiatalabb korában állandóan átrendezte a könyveket. Állandóan. Mert úgy neki így teszett, úgy teszett, úgy teszett. Mert ő szeretett volna sok könyvet, és így most volt. Tessék, parancsa. Weber miért tette egy bazi nehéz, bazi nagy alumínium engel ezeket a pillanatokat? Mert hosszú hullámot gondolt, ugye egy ilyen, ha megkongatsz egy ilyen nagy alumínium engert, annak ugye a hangja is mély hangja van. Ugye, mert még a hullám terjedés ide-oda megy benne, annak mély hangja van. A kis csengettyűnek magas hangja van, a nagy harangnak meg mélyebb hangja van. Tehát ezért csinálták ezt a 4 kilométeres ligót is, vagy 20-szor oda-vissza rohangálott a tükrök között a lézer, oda-vissza, oda-vissza, és akkor az összes futási idő összeadódva összeüttetik a kelet-nyugati meg az észak-déli irányú sugárrendszert, összeüttetik egy helyre, és azt nézik, hogy mennyit változik, fázisban, hogy tolódik el, hogy változik. De nem hosszú szenzort csinált, hanem nagy tömegűt, egy böhöme nagy engelt. Ő ezt így gondolta, nagy tömeget tudja érzékelni a hosszú hullámokat. Mert ott nem csak az van, a tekercnél is az van, hogy nagy tömegű egy folytó tekercs, ugye, mert abban van 10 000 menet mondjuk. Fölcsomarva, 2 kiló rész, ott van rajta. Tehát ott is nagy tömeg van, de ott is a futásidő a lényeg, hogy átmegy a drótnak A-ból B-be, az egyik végéből átmegy a másik végébe, igen ám, de közben végig kell neki ezen a hosszú dróton menni. És ez a titka a Tesla-trafónak is, hogy csak föl van csavarva egy csomó drót, de a vége a levegőben van. Autógyújtásnál is az van, hogy van egy pár menetes tekercs, 12 voltra, mit tudom én, mennyi lehet, 100 menet, most mondtam valamit, és van egy nagyon sok menetes, tehát ilyen 1000 menetes tekercs, aminek a vége lóg a levegőbe, az a gyújtás sziklát adja az autóba. És ezzel is lehet nagy feszültséget generálni. Csak abban vasnak van, azért kezdtem el mondani a kapanaszcélnél, hogy ő már vasat rakott bele, mert az autógyújtó trafóban is ilyen vasdrótok vannak, lágy vasdrót van benne, és akkor azzal lehet nagy sziklát kelteni, 15 000 voltos sziklát kelt az autóba. Annyi, hogy rákötöm a kevés menetes tekercsre, rákötöm a 12 voltot, elvágom, vagy elveszem, ráteszem ehhez. A kalapács az, ami megszakítja, ugye, hát már elektronikával is csinálják, de régen egy ilyen, mechanikusan egy ilyen érintkező volt, kalapásnak hívták, bár semmi ütés nem volt abban, hanem ilyen nyitogatta magának, mondjuk a motorkerékpárnál, ahogy ment a henger, nyitogatta magának ezt a kalapácsot, hogy jó időben jön a gyújtás,
be lehetett állítani az előgyújtás szögre, be lehetett állítani rajta, és így tovább. Ne. Hát aki ilyeneket barkácsolt, az tudja, nem rémül meg, hogy előgyújtás mi a szögről, semmi, hát tudom én, persze. És a lényeg az, hogy hát úgy beállítottam a Dacia-t, hogy teljesen kékes színű volt belül a hengerben az ég, és úgy ment a Dacia, mint a rakéta. Pedig egy nagy rohalmaz volt, de ment. Tehát itt van az, hogy nagyon sok izgalmas dolog van, ez idő, mindig az időre lyukadunk ki, hogy az idő nélkül nem lehet az egész, a mozgást nem lehet leírni, magát a létezést sem lehet leírni. Ez a pohár víz, ami itt van, ez az időben is létezik. Ez az időben is létezik. Ez nem csak a térben létezik, XYZ, le tudom szerkeszteni autókedve ezt a poharat, és akkor megszerkeztem, átteszem STL-be, STL-ből átrakom G-kódba, és kinyomtatom, 3D nyomtatom, ha meg tudom csinálni. De az időben nem léteztettem. Ez csak a fejemben létezett az időben, de egyébként nem léteztettem, a rajzot nem léteztettem az időben. Mennyi ideig él ez az asztal? Ez is az időben létezik. Hogyha egy femtoszekundumig létezett volna az asztal, nem lenne asztal, mert ennyi időt nem lehet sehogy asztalt csinálni. Környezete érzét tölte volna. Hát fölvillant volna egy asztal, igen, ding, egy nagyon-nagyon rövid érzem, mi a fene volt ez, de aztán annyi. Tehát léteztetni kell az időben is adva a tárgyakat, a dolgokat, itt rontották el a fizikába, hogy nem léteztetik. A mozgásnál már ott benn megjelenik még az ilyen egyszerűbb mozgásokba, de mondjuk ott sem atomi szinten léteztetik a tárgyakat, és hát ott azért vannak ezzel bajok. Tehát ott is léteztetés, hát nincs léteztetve. Az megjelenik az idő, mint tényező, mint faktor, megjelenik benne, de attól még ez nem válik igazivá. Tehát ott van az, hogy hát az időben is léteztetni kell. És ez a lényeg, hogy amikor leírtam azt a törvényt, érdekes volt Debrecenben egy fizikus, ilyen tüntetésen voltunk, és ott én ezt elmondtam, és ott egy fizikus fogta a fejét. Én tudtam, hogy ő fizikus, és fogta a fejét, de ez az ember leírta a mozgást, ezt mondom adta. Többször is elmondtam, de ez az ember leírta a mozgást. Mert ugye az a törvény, hogy a fizikai elmozdulás és a deformáció az összes terekben végzett elmozdulások eredője. Tehát összevontam a mozgást a deformációval. Nem dilatáció, mert az is benne lehet ebben, az is deformáció. Tehát az idő dilatáció és deformáció. Tehát olyan dolgot mondtam össze, amit nem szokásos. Ugye én a bugyigumi mozgását is le tudom írni, de nyújtogatni tudok egy ilyen bugyigumit, és el is tudom állítani, és oda tudom csúzlizni hozzá. Oda csúzlizom, akkor a levegőben még így fog csinálni ez a bugyigumi. Tehát nem statikusan mereven repül, hanem mindenhogy, de oda fog érni hozzá. Tehát az a mozgás, de közben még ő mindenféle rezgéseket, mozgásokat, csavarodásokat, mindenfélét csinál. És ez az, ami hát pongyolán van leírva. Tehát jobban kéne leírni ezeket. Jobban is. Tehát a fizika könyvben elég ilyen primitíven vannak leírva. És nincsen elmondva egy csomó mindent. Tehát azért szoktam mindig reklamálni, hogy jó van euklidészi geometria, nagyon jó, sík geometria, nagyon jó, leírtad, jó van. De hát mondjuk talán azért nem csak ennyi az egész geometria. És hát nagyon jó, fölépítettük pont, vonal, sík, térbeli tárgy, kocka, stb. Jó, hiperkocka, fölépítettük, erősevet építettük fel. Annyit rakjuk pontot egymás mellé, amelyet akarok, sose lesz belőle vonal. Mert nulla, meg nulla az nulla, meg nulla az nulla, meg nulla az nulla, meg a végtelenségig. Tehát úgy van elrontva indulásból, ahogy kell. És az a nagyon érdekes, hogy a természetben ez mégis megvan, a száluniverzum, csak egyáltalán nem úgy, ahogy a Kaluza meg a Klein elképzelte, hogy egy cső, aztán egy rugó, és akkor az így forog, és megy, és nyúlik. Nem. És hanem tökre másról van szó, mert fölvillan a létezés, egyetlen forrás van az univerzumban, és az őrületes tempóban fölvillan az univerzum határaig meg vissza, de ez milliárdod másodperc alatt, annál is sokkal kevesebb idő alatt, fölvillan a
oda meg vissza. Úgyhogy mindig egy marad, tik-tik-tik-tik-tik-tik, és sorba mint fölvillan, meg oda, visszafele is fölvillan. És közben ezek keltik az esemény horizontjukat. Mert mindegyik a gömbszerű világát kelti, ugye? Ahogy létezik valami, már gömbszerűt kelt. Na de itt kúpos, de milyen kúp? Azért gondold bele, hogy milyen kúp? De van, nincs, van, nincs, van, nincs. Hát nem csak, hogy van, nincs, hanem még ráadásul milyen hosszúkás kúp ez? Hát ennyi idő alatt jön oda-vissza, akkor azért az egy nagyon hegyesszögű kúp, egy borzasztó hegyesszögű kúp. Mert mire ide visszaér, azért terjedt ez, ami itt volt, meg ami visszaért is már, az még pont, ez már ilyen nagyra dagadt. Tehát olyan lényegi dolgokat hagynak ki a fizikából nekem, hogy hát ezért nem lettem fizikatanár. Ugyanezért nem lettem orvos sem. Fölvettek volna a rektori keretből, mert beszélgettem a Boginával, a rektorral, az ebédlővel, és azt mondta, fiatalember, én magát fölveszem a rektori keretből. Az azt jelenti, hogy nem kell felvételiznem, föl vagyok véve, akármelyik karra, amelyre akarok menni. De közben elmentem dolgozni az egészségügyben, mert kíváncsi voltam, apám is, meg a nagybátyám is orvos volt. Hát nem, elmegyek én is, megpróbálok orvos lenni. De hát aztán láttam, hogy hát ha én tényleg valamit akarok csinálni, és el akarom hagyni a jártutat időnként, mert úgy jó, mert ugye a jártutat járatlanul el ne hagy. Tehát van egy protokoll, amit végig kell csinálni, de akkor is, ha beledöglik a beteg, mert ez a protokoll. Nem jó, nem jó. Az igazi orvosok aztán persze elhagyják a protokollt, csak nem beszélnek róla, mert tudják, hogy akkor viszont kibelezik. Tehát valami meggyógyult, hogy van, mert lehet, hogy úgy gyógyítja meg, hogy fogja a kezét. Tehát azt gondolod, hogy hát mi a franc, mit számítasz? Igen? De átviszi bele az, olyan energiát, viszáll bele olyan bioenergiát, hogy egyszer csak fölülről beteg. Hol vagyok? Jó helyen vagy, Kovám, jó helyen vagy, már fölélettél, mert különben már a klinika, már sipolta izéje neki. Sipoltak neki, hogy itt a vége, fuss el vele. Már leállt a szíve, meg minden, és mégis aztán csak fölül. És megkérdezi, hogy hol van. Hát azért, mert oda vittél neki egy olyan energiát, ami nincs is a biológiában, vagy az orvostudományban. Tudják, hogy van, de kussolnak róla. Tehát amikor szurkálnak akupunktúrával, akkor nem idegeket szurkálnak. Hát nincsenek ilyen anyagi vezetékek, amiben belenyúlnak. Azok olyan interferencia vezetékek, amivel, hogyha megfelelő csomópontba beleszúrsz, az nagyon megváltoztatja az egészet. És azzal lehet gyógyítani. Jó, de hát azért azt sem lehet elképzelni, hogy úgy gyógyítottak vele, hogy szarrá szurkálták a beteget tükkel, és akkor megnézték, hogy melyik, erre mit csinál. Most hol fáj neked? Ha ide szúr, amit fáj? Én azt mondom, nem így csinálták az akupunktúrát. Már úgy hozták ide a földre. Hát az akupunktúrában semmi, sima tűk vannak. Egyszerű sima tűk. Hát mondjuk sterilizálni kell, hogy ne legyen szutykos. De sima tűk. És mégis azt a tűt, ha megfelelő pontban, hogy megfelelő mélységig szúrom be, akkor az fájdalom csillapít, az vérzés csillapít, az, vagy megszüntet valamilyen dolgot, vagy elindít valamilyen dolgot. És ez a lényeg az egészben, hogy nem is értik, hogy hogy működik, de letagadják, nincs ilyen. Olyan, mint az Isten tagadó, hát tagadja az Isten, mert nem tudja, hogy milyen, inkább letagadja. Hát jó, tagadja. Na, amikor a túloldalra átír, akkor nagyon meg fog lepődni. Akkor ezek ilyen kóborlelkek, ilyen préták lesznek sokszor. Ez azt jelenti, hogy nem akar elmenni megítélésre, mert ugye nincs is a megítélés. De hát ott van, de akkor sincs, mert eljátsza a hülyét ugyanúgy. És akkor ez 2500 évig nem viszik el. 2430 évig. Tehát nem viszik el, egy ilyen plátoni hónapra nem viszik el. És akkor utána már kötelezően el kell neki menni, ott már nincs kecmászok. Fogják, azt elviszik. És akkor hát megítélik, és akkor ami jár neki. Ha jó volt, rendes volt, akkor semmi baj. Tehát nem, az Isten nem várja el tőle, hogy higgyél benne. Nem várja tőled se. Nem várja. Magadban miért kellene hinni? Hát itt vagy, nézd be a tükörben. Látod magad, ott vagy. Na hát akkor ott vagy.
az is csak illúzió, különben az az egészben az egész érdekes, hogy az egy láthatósági illúzió, hogy te ott vagy a tükörben. Vagy engem te itt látsz, vagy a kamera lát engem, de rólam visszavörödik a fény. De közben ezek csak az időtükrök, az idő ellentmondás tükrök, amik az atomokon vannak, azok verik vissza a fényt, ami mindenfelől jön, vissza a kamera. Fantasztikus, érdekes ez. És ki tudunk innen törni ebből a vizében, amiben bezártak minket, ilyen molotketrezben be vagyunk zárva. Tehát ebben vagyunk mi bajban, hogy azok, akik tényleg vinnék előre a világot, azt nem engedik kutatni, vagy hát engedik, de nem kap pénzt. A hülyeségekre, őrült nagy hülyeségekre adnak pénzt, tehát beállítok egy ilyen zagyvasággal, ilyen nagy kamudumával, meg tudom csinálni, bemegyek, olyan projektet indítanak, hogy taknya nyála mindenkinek, egybefolyik, kutatóintézet, minden. De hazugság. De mégis kapsz rá pénzt. A jóra meg nem kapsz. Tehát az volt az érdekes, hogy egy G6-os projektet vezettem, ez egy ultrahangos mikroléptető fejlesztésbe egyeztünk a végén, mert azt mondták nekem először, hogy azt fejlesztek, amit akarok. A végén már valamit le kellett konkrétot adni már mindjárt az elején, ami nem volt jó, de mondtam, jó, csináljunk egy ilyet, mert itt van Magyarországon, nincs, akkor fejlesztünk egy ilyet. Erre adtak is pénzt, és a labor 3 évig fizették a labor, tehát 2-3 dolgozók minden, szóval működött valamennyire. És mi volt a lényeg? Hogy közben fedeztük fel a gravitációs hullámokat. Az azért elég nagy felfedezés egy ilyen mikroléptetőhöz képest. Tudod, az, ami a fényképezőgépekben van, ami a lencsét kiver, mozgatja, az egy ilyen ultrahangos mikroléptető. Egy ilyen USM-t fejlesztettünk, és átvették, megcsináltuk mindent, de mert milyen jobb volt, mint a szokásos, mert ilyen mikronokat is tudott lépni, meg mindenféle. Volt benne, meg 2 szabadsági fokot is csináltunk, meg olyan huncutságokat, hogy ilyen hossz irányba is tudott mozogni, meg forogni is tudott. Szóval ilyen bolondságot csináltunk, 2 szabadsági fokú volt. Tehát ez is jó volt és működött. Szabadalmak is beadtam, hát aztán nem védtem, mert nem kaptam rá pénzt, én meg aztán saját zsebből, hogy milliókat én erre nem tudtam rábozni akkor. De ilyen G6-os projektet is vezettem. És akkor fedeztük fel a gravitációs hullámokat, méghozzá konkrétan korrektül. Olyannyira korrektül, hogy mellém állt egy darabig az én ügyintézőmmel szemben ülő másik ügyintéző, hogy ő azt segít és támogatja, azt nem tudta támogatni igazán, de annyira tetszett neki. És annyira tetszett neki az ötlet, mert hogy igen, a gravitációs hullámok hát mire jók? Hát, vigyázzat, hát ha a holografikus teret gravitációs hullámokból állnak, nem fényhologramról van szó, hanem léthologramról. Most a létholografikus térbe lehet gyógyítani? Bizony. Ha én a hologramot képes vagyok átírni megfelelő szaktudással és rendesen, akkor neked kinő a szíved, vagy a májad, amit kivágtak félig, kinő, így. Egyébként a máj az a rezekálás után kinő néha, de hajlamos arra, hogy kinőjön. Más szerveid nem igen nőnek ki. Mondjuk a lábad, nem annyira, vagy kezed nem annyira nő ki, de megfelelő módszerrel azt is ki lehet növeszteni. Egy patkánynak sikerült a lábát valamennyire kinövesztenem. Ilyen csutka lába lett neki, de lába lett neki, pedig leharapta a másik többől a lábát, úgyhogy így könnyébb följebb le volt harapra a lába. És rendesen lábújjai lettek meg minden, tehát egy érdekes dolog volt. Moszkvában föl alá futkározott egy professzor, aki ezzel foglalkozott, de az ilyen faszorítókkal csinálta, hogy összeszorította egy fél órára, kiengedte azt. Megint összeszorította egy fél órára, kiengedte, így csinálta. Persze, mert beleszorította a holografikus térbe a húsodat, meg visszaengedte. Megint beleszorította, meg visszaengedte. Értitek? És akkor az a sejt, ami akkor osztódott, az már olyan volt, hogy már azt a részt ábrázoltam. Elkezdett kinőni a lába. Tehát fantasztikus. Én ezt kicsit korszerűbben csináltam, mert csináltam egy ilyen kis pici EKG-t, meg egy ilyen kis párnával. Az EKG-val fáziskésleltetni lehetett, lüktettettem a csonkját a patkány lábának. Egy ilyen kis párnácskával, mint amilyen a vérnyomás mérőben van ahhoz hasonló, de ez ilyen picike volt, és akkor egy piezo
volt, ami adta neki az impulzust, és kinőtt tovább. Na hát a iskola lesz 13-án? 13-án lesz a lelkész iskola, a San Marco 49-ben. Néhány hely még van, ha valaki akar oda jönni, akkor jöhet egy kicsit tanulmányozni, odafigyelni, kérdezni, mert ez konzultáció, tehát lehet kérdezni ugyanúgy, mint itt is. Tehát néhányan reklamálnak, akik ilyen előadáshoz vannak szokva. Tudok előadást csinálni, nem az a probléma, hanem ez egy konzultáció, ahol te kérdezhetsz. Itt te nem hallgató vagy, hanem résztvevő. Nagy különbség az egyetemen, hallgatók vannak, és hallgatnak. És itt lehet kérdezni, lehet vitatkozni, és lehet jó ötleted. És azt rögzítem, hogy nem az én ötletem, mert föl van véve, hogy te mondád. És akkor annyi. Ez a te ötleted, az ott van jegyzetelve, hogy ez a te ötleted. Mikor volt, melyik nap? Hát, hölgyek, urak, nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, és akkor innen folytatjuk jövő csütörtökön. Decemberben, még azt elmondom, hogy decemberben, valahol december közepéig vagyunk, aztán január közepétől vagyunk csütörtökönként, egy hónapig zárva lesz a műholdési ház. Pontos dátum is megvan nekem, de nem tudom fejből, ilyen 13-a, 16-a, ilyen dátumok vannak benne. De meg lehet nézni a műholdési háznak a weblapját, ez a San Marco utca 81-ben van, és OK, a neve Óbudai Kulturális Központ, ezért OK régen, OMK volt, az Óbudai Művelődési Központ volt. Akkor még, és még a régi fiatalok, akik már azóta nem fiatalok annyira, azok még úgy hívják, hogy OMK. Én is úgy hívom, de kultúrközpont. Hát úgy mondjátok, hogy OMK. Szóval megyünk az OMK-ba. Mi? Kultúrközpont.hu. Kultúrközpont.hu. Na, pontos. Na, tehát ez egy centrális kultúrközpont, mert ugye eleve az, hogy kultúrközpont.hu, ezt a címet lefoglalták, nem Óbudai Kultúrközpont.hu, hanem kultúrközpont, tehát ez itt a kultúra forrása. Köszönöm szépen a figyelmet.